Az óriás lábírtók mai epizódjában. Ott van! Big Boy, Brand New Fragrance by Gunga Ginga. A krokodil királyok mai epizódjában. De van a városnak egy hivatlan lakója. A Goblin. A csatorna és a sötét sikátorok állata. A Goblin a kitűnő szaglásával és leleményességével talált táplálékot a betondzsungelben. Miután egy goblin felnő, egy nagyon egyedi párzási rituáléval párt keresnek, vagy szeretetteljesen párosodnak. A goblinnak a föld városodása egyszerre jót jelent és bal szerencsét is. A csatorna csávók mai epizódjában. Jó napot! Ez a legrosszabb skitünk! Istenem! Szóval én... hogy mondják, ilyen... munkabiztosítást akarok kötni. Ezért jöttem. Hogy lehetséges-e, hogy a szerszámokat így el tudjak törleszteni, mint fölírni, mint munkahelyi költség. Sokat segítene nekem. Pillanat, megnézem a papírmunkákat, csak egy fél pillanat ide jövök. Egy nevet tudna mondani esetleg? Joey Junior. John Johnson Junior. Johnny J, igen. Igen, várjon. Itt van. Jöjjön át a bevételi részről a kivételi részre, kérem szépen. Kintra is megtette volna, de most nem mindegy. Szóval, elvileg ezek a önlapjai.
És akkor várjon, ezen kell változtatni. És mi ez, mit mond a szerszámok? Igen, munkahelyi. Igen. Amúgy mit dolgozik? Mihez kell szerszám? Szemétfeldolgozás. Mocskos munka. Igen. Jó. Elvileg ez így minden jó. És kérnék ide egy aláírást. Nagyszerű. Majd a takarító összeszedi. És erre akkor kihozzuk a pénzt a vaultából. Egyébként menjen előre, csak így mondom egy pisztoly, szóval udvariasságban. Hát nálam van a kulcs, úgyhogy természetesen én megyek előre. Ja, igen. Szóval így. Ez a kulcs az... Parancsoljon. Családom megtakarítása. Hé! Nem baj. Végre együtt vagyok veled. Drága Double Whopperem. Annyi emlékem van veled. Végre szemtől szembe találkozhatunk. Emlékszem, mit csináltál apával? Jöttem bosszút állni érte. Ja, mehet. És hát... Vodológizálni akarok. Hát... Így ért végem az így... Kérem, atyám, bocsásson meg, mert bűnöztem. Isten mindenkinek megbocsát. Miket tettél? Elsősorban volt egy kislány, aki limonádét árult, és sajnos tőle nem tudtam limonádét venni, mert nem volt nálam pénz. Szóval ezért megvertem egy idős nénit, elvettem a pénzét, csak azért egy limonádét tudjak venni. Elég gyónással Isten mindenkinek megbocsát, bármi büntetért. Ez még nem minden, atyám. Ezen kívül még sok-sok bűnöm van. Feleségemet megvertem. A diákjaimat fosztogattam. Megzsaroltam. Pénzért és drogért. És felrobbantottam véletlen egy bingo centert, mert rosszul szereltem fel a gázcsövet. Nem baj. És elkezdtem dohányozni. Semmi gond. Isten szerint, az Ótestamentum szerint az öreg embereknek úgy sincsen lelkük. És a templomnak a adományozás pénzét eldobtam. A harmadik birodalom titkos fegyvere. A Tyrannosaurus Rex. Szóval
űrlények. Igen, léteznek. Szóval már így te tudod a középkort, ugye? Így, Igen. így meg voltál a szabadban ilyen fű, meg fa, meg mindenféle szar. Abból Igen, van lett életem. abból hogyan lett Bluetooth? Most komolyabb az meg. Hát úgy, hogy az emberek annyira intelligensek voltak, hogy ipari forradalom, meg második ipari forradalom, De szerintem... meg internet. De az nem tarthatott ilyen, az nem lehetett ilyen gyors. Hát, de, mert igazából az emberek részegek voltak, de most nem részegek. Csak a kisebbik része. Uh-huh. De figyelj, az űrlények is lehet, hogy játszottak benne valamit. Nem mondasz fasságot. Meg azt észrevette, láttál egy majmot? És így mondják, hogy a majomból lett az ember. És így... Bazd meg, szőrös. Jaj. Jó, csak ez hirtelen egyből sok volt, ez így nem számítottam ilyenre, erre a 2000 IQ-s megoldásra. Hát igen, ez ilyen nagyon... Franc, hogy hívták a szerzőjét könyvnek? A asztronauta elméletnek. Ez kész, ez halálajtó volt. Jó. Szóval beszélünk a négerekről. Igen, négerek, szóval nem akarok rasszista lenni, meg... Jó, de így tudod, szóval ha már majmokról beszélünk. Mármint, szóval így... Tudod, így mondják, hogy Afrikából származik az ember. És így... De majom is. Hát igen, arról beszélek, szóval így... De nem az összes majom van Afrikában. De gondolj bele, mi van, hogyha mi csak egy állatkert vagyunk az űrlények számára? Lehet, hogy még játszottál azon a videójátékkal, hogy Ark Survival Evolved? Nem, hallottam róla, de nem játszottam Szóval igen, ott így, ott szó szerint egy ilyen ott vannak dinók, meg emberek, és... De... Figyelj, szerintem nem rossz az út, amelyre mentünk, de van egy olyan gondolatom, hogy nem az van, hogy ez egy játék lenne, hogy egy szórakoztatás lényeg, de más módon. Ugye van nálunk a valóság, mint a való világ, meg az ilyesmi, meg van nálunk ugye a Discovery Channel, ahol megy és hogy a Föld egy ilyen program? Vagy műsor? Hát nem csak egy tévéműsor, hogy egy adás, amit élvezhetnek. Volt egy gyönyörű szép ilyen dokumentumfilm a South Parkban. Igen, szóval ők is azt gondolták. A takó emberek, aha, pontosan. Igen. És kokainoztak és a segről felszívták a... Igen, az nagyon így felvilágosító volt az. Én azt csak ajánlani tudom. De ez még csak spekuláció. Lehet, hogy csak a néger meg a majom egy is ugyanaz. Én vagyok Jézus Krisztus, és te a Disney csatornát nézed. A háborús kamionosok mai epizódjában. A macska szobrászok mai epizódjában. Arizónia kígyófiúk. Köszi, hogy eljöttél. Most nagyon sok segítség kell. Elvesztettem az állásom, ott jött a barátnőm, nagyanyám és nagyapám is meghalt, és anyáik se szeretnek már nem érdeklik, már csak ki akarnak használni a pénz miatt, én nem tudom mit kezdjek, de... És a barátaim is, és megcsaltak, meg elárultak, minden. Gyónni se tudtam menni, mert gyilkosság történt, a bankot kirabolták, valakit lelőttek a saját otthonában. Ez a világ, ez kegyetlen.
Nem tudom, hogy tudok-e tovább haladni, én ezt már nagyon nem bírom. Érted? Én ezen tudok segíteni. Igen? És hogy? $50 leszopom a farkad. Jó? Már, és mi az? Még egy ilyen közeli képet. Nézz arra fele. Így járjál, akkor és megint ez? Ne. Így. Jó, meg vagyunk. Jó, oké, működik. Szállj be. Csak annyit kérlek, hogy vezess itt körbe-körbe, várj egy picit. Jaj, de mit csinál? Jaj, a kerékhez... Kerékhez szegeztettem. Szerint tudok, és csak annyit látszik. Az egész kamera elkezd merülni, csak... Ez mi szűnök? Figyelj csak ennyi. Ajánlani tudom. Meg azt észrevetted, láttál egy majmot? És így mondják, hogy a majomból lett az ember. És így... Te bazd meg, szőrös. Én most egyébként nem viccelek, én most tényleg amiket emlékszem epizódokból, a ősi idegenekből, az most fölidézem valamennyire. Nem már. De igen, volt egyik vitájuk az volt, hogy mi az, hogy az ember elveszítette a szőrét az ősemberek óta. Keszi! Olyan szinten van az volt ez, hogy nem. Térjünk vissza. Várjál. Csak imádom ezt a összeköttetést, hogy ember már nem szőrös, majom szőrös, nincs köztük kapocs, csak ő lényeg. De azt mondták, hogy elveszítette a szőrét az ember. Jó, és jó. Arra nem gondoltak, hogy a ruhával helyettesítette az ember a bundát. Megbírtál, megöltél szó szerint, Geci, hogy így Geci, beszélünk a bajokról, az elkap övön alul, és bajomban látjuk a dinket, meg Geci. Igen, mert észreveszed, szinte minden ilyen összeesküvés elmélet, ilyen műsor, még és milyen enyhe rasszizmusba megy át, szinte az összes. Nem látszódik meg? Nem, zöld van, várjál. Ne baj, csináld úgy, mint azok a Disney csatornás izéknél, hogy csak így hadonásznak. Tudod, majd oda teszek utólag valamit. És nézd be a kamerába. És menj ki. Jó, tökéletes. Az a baj, félek, hogy mit raksz oda. Jézus Krisztusra, és te a Disney csatornát nézed. Tém. Tudod képzelni egy verekedős játék, és csak ez az egyik karakter választó ikon. Most? Oh! Gaming! Szerintem legyen inkább az, hogy kicsit játszadozzunk azzal az ötletem, mert mindegyik ilyen prank videóban az, hogy valami történik a liftbe. Azt akarom, hogy semmi nem, nagyon sokáig tart a liftes utazás, aztán kimegy a liftből, és amint kimegy a liftből, felrobban a picsába. Ne, amikor már bemegy a házába. Oké. Itt lakjuk a kettesbe,
ott faragszik a kulcsokkal egy kicsit, benyit, és csak pofán lövik például. Várj egy picit. És hát... Várj, vodológizálni akarok. Hát... Így ért végem az élet... Így... Fa... Jó, ezt szerintem tökéletes. Ez nagyon nem Én ezen tudok segíteni. Igen? És hogy? $50 leszopom a farkad. Van egy kis egerem, biztos ez. Gyere! Ez borzalmas volt, oké. Ez mind borzalmas lesz. Nem baj.